Köszöntöm Önöket, kedves nézőink, a Szentes Televízió szerdai műsorát látják. A Fidesz-KDNP is megemlékezett az aradi vértanúkról. Felkészült az üdülőközpont az őszi-téli időszakra, és egy ráadás koncerttel várja érdeklődőit a hangversenyközpont. Ezek kaptak helyet a mai napi aktuál című rovatunkban. Ezt majd kulturális magazinunk a Paletta követi, melyben beszámolunk a Zene Világnapján induló hangverseny szezonról, Csernus doktor és V. Kulcsár Ildikó előadásáról, majd egy felgyői tanyára visszük el Önöket. Számtalan érdekes téma a mai adásunkban. Nagyon kellemes időtöltést kívánok mindenkinek, aki úgy döntött, hogy velünk tart. Itthon az élmények nem érnek véget a nyárra. Folytasd a kalandozást ősszel is. Fedezd fel, mennyi csodát rejt még számodra ez a gyönyörű táj. Csak rajtad múlik, merre indulsz, de egyben biztos lehetsz. Bármerre jársz, új élmények várnak. Őszi ajánlatokért látogass el a csodásmagyarország.hu oldalra. Magyarország, a csodák forrása. A Szentes Televízió napi aktuál című rovata jelentkezik az elmúlt napok történéseivel. Az aradi vértanúkra emlékezett közös gyertyagyújtással kedeste a Fidesz-KDNP a Hősök erdejénél. Női szauna és wellness est, ez az egyik különlegessége az üdülőközpont őszi-téli ajánlatának. Ajándékkoncertként lép fel a hangversenyközpontban a Bújdosó trió, már is jönnek a részletek. Október 6-án este 18 órakor a Fidesz-KDNP tagjai is megemlékeztek az aradi vértanúk emléknapjáról a Hősök erdeje melletti emlékműnél. Gyertyagyújtással tisztelegtek a 13 hősi halált halt tábornok emléke előtt. Azért vannak a következő, utánunk következő generációk, akikben még sok mindenkiben él az a nemzeti tudat, él az a elkötelezettség, ami egy nemzethez ragaszt bennünket, és bízom abban, hogy ezek a családok jelentős részben tovább is tudják még fiatalabb generációnak, a mai kisgyerekeknek továbbadni azt, hogy a magyar nemzet, a piros-fehér-zöld zászló mit jelent számunkra itt a Kárpát-medencében. Főleg akkor, amikor ilyen kihívások elé nézünk, amikor érezzük ezt az állandó támadást külpolitikailag az európai bal liberális vezetők részéről, akik nem fogadják el a nemzetállami érzéseket, a nemzetállamokat, hanem egy globális világban gondolkodnak. Én meg vagyok arra győződve, hogy igaz, hogy nem most, de az elkövetkezendő jó pár évben ez a helyzet meg fog változni. Önmagában az élet fogja megváltoztatni azt, hogy mi, akik megpróbálunk úgymond normális életet élni, értékeket becsülni, hagyományokat tisztelni, és olyan életet élni, ami a kereszténységhez valami módon kapcsolódik, ha nem is gyakoroljuk minden nap a vallásunkat, de mégis van egy belső identitásunk. Én úgy gondolom, hogy ez nagyon fontos azért, hogy ez a nemzet hosszú távon fennmaradjon itt. És meggyőződésem, ahogy előbb említettem, ez a fajta gondolkodás, ez a fajta világnézet, ami most Amerikától kezdve a világ számos országában eluralkodik, ez is egy divathullám, úgy, mint ahogy sok minden volt már a történelmünkben. Tudom, hogy ez egy sokkal keményebb dolog, sokkal nehezebb ezt a helyzetet megoldani, de én hiszek abban, hogy a magyar emberekben megmaradt az a szív, megmaradt az a lélek, megmaradt az a nemzeti elkötelezettség, ami nélkül nem élhettük volna túl itt a Kárpát-medencében az 1000 évet. És most, amikor ilyen kihívások előtt vagyunk, akkor kötelességünk minden magyar embernek, hogy továbbadja generációkon, családok tagjaikon keresztül azt, hogy mit jelent magyarnak lenni. Én azt hiszem, hogy lesz még itt szebb Magyarország is, lesz még jobb Magyarország is, és akkor büszkén mondhatjuk azt, hogy nem hiába voltunk itt, akár most az aradi vértanúknak az emlékező helyén, de itt vagyunk, élünk, és mutatjuk a példát. Igazság, szeretet, szabadság, vágy, felelősségtudat, hazaszeretet, bátorság, kitartás,
áldozatkészség. Olyan nemes, mára már kiholló félben lévő emberi tulajdonságok ezek, melyek az 1848-49-es forradalom nagyjain kirajzolódó egyértelmű jellemvonások voltak. S bár nem köztudott, de tény, hogy ezeknek a hősöknek nem csak a stratégia, a háborúzás vagy a bajvívás, de az istenfélelem és a hit is fontos szerepet játszott az életükben. Kiki a maga felekezete és lelki vehemenciája szerint élte meg, de kétségtelen, hogy erősen hitték, mind ők, mind ellenfeleik, Isten gyermekei, akiknek felelősségük van országért, hazáért, felebarátért egyaránt. Ugyanakkor írásos megemlékezések mindenről csak igen szerényen állnak rendelkezésünkre, hiszen a szabadságharc forgatagában, a csaták vérzivatarában a fegyverek szava volt az első, a haza mindenek előtt. Voltak azonban olyan történelmi pillanatok, amikor a história feljegyezte harcoló katonáink hitének, becsületének vagy hazaszeretetének egy-egy megvillanását. Ilyen volt például a szabadságharc honvéd tábornokainak azon szavai, melyeket az aradi síkon felállított bitófák előtt mondtak Istenről, hazáról és szolgálatról. Igen, az aradi 13-ra gondolok, akik bár egy vesztes háború mártírjaiként lettek hősökké, utolsó szavaikkal nem egyszerűen csatát nyertek, de egyenesen megkoronázták a magyar szabadságharc minden nemes törekvését. Idézzük fel most ezeket a bizonyságtételnek is beillő mondatokat, azzal a mélyen alázatos tisztelettel, amely megilleti őket. És lássuk meg általuk mi magunk is, mi elválaszthatatlan egymástól a Teremtő és a teremtett világ, Isten és a tőle kapott drága haza. Elsőként szólaljon meg Knézics Károly tábornok, a lelkünk legmélyét is megborzongtató vallomása. Milyen különös, mondja, hogy Hajnaú bíró is keresztény, és én is az vagyok. Csak az ördög keverhette így össze a kártyákat. Igen, tábornokaink hitték és vallották, hogy egyszer mindenki meg kell álljon Isten előtt a végső számonkérésre. És hitték, hogy a jó, a szent és tiszta ügyet az Úristen mindig megsegíti. Erkölcsi tartásuk és emberi értékeik egyértelműen keresztény gyökerűek voltak, és a bibliai ige akár jelmondatuk is lehetett volna, alázattal különnek tartsátok magatokat egymásnál, és senki se a maga hasznát keresse, hanem mindenki a másét. Török Ignác tábornok így vallott erről. Nem sokára Isten legmagasabb ítélő széke előtt állok, életem parányi súly csupán, de tudom, hogy mindig csak őt szolgáltam. Lázár Vilmos ezredes pedig így tett bizonyságot hitéről és hazaszeretetéről. Ki tehet arról, hogy ilyen a magyar sors? Krisztus keresztje tövében érett apostollá az apostolok lelke, és bitófák tövében kell forradalmára érni a magyar léleknek. De Nagy Sándor József tábornok is erről a hitről szólt, amikor ezt mondta, derettenetes volna most az elmúlásra gondolni, ha semmit sem tettem volna az életemben. Alázatosan borulok Istenem elé, hogy hőssé, igaz emberré, jó katonává tett. Arad 13 hőse, történelmünk olyan emblematikus alakjai, akik egészen komolyan vették Isten és a nemzet iránti felelősségüket, és még a legnagyobb szorongattatásban is túlláttak saját érdekeiken. Istenhez, az elveikhez és a katona becsülethez halálig engedelmesek voltak. Láner György tábornok szavai drámainak hasítanak belénk. Krisztus keresztje és a bitófa oly rokon, mondta, s mégis az isteni áldozat mellett oly törpe az én áldozatom. Az a példa, amit ők éltek és haltak elénk, már a szinte, már teljesen a múlté. Még szavaljuk ugyan a nemzeti dalt,
de a 12 pont még mindig a betöltésére vár. Ünnepeinken ugyan kint vannak a nemzeti szín lobogók, a kokárdák, a szalagok, a dekorációk, de hétköznapjainkból szinte már teljesen kikopott a nemzeti szellem, vagy a haza fogalma. Milyen távol vagyunk már ezek igazi, valós tiszteletétől és szeretetétől. Fortélyos félelem igazgat, mondja a költő, és valóban. Fortélyos félelem tapasztja be szánkat, köti gúzsba a kezünket, bénítja meg lábunkat arra, hogy hazánkat, szabadságunknak szószólói, kivívói és megtartói legyünk, hogy hazánkat igazán szeressük. Mindeközben pedig az alkonyuló Európa homályából torz alakok formálódnak és bontakoznak elő, akik újfajta szabadságot hirdetnek a világnak. Az ő sötét szabadságukat, melynek zászlaja alatt mindenki ellenség, aki nem úgy érez, nem úgy gondolkodik, nem úgy szól és nem azt teszi, amit ők hirdetnek és akarnak. És nem tisztelnek semmilyen más véleményt, nem kérnek és nem meggyőzni akarnak. Szabadságról énekel a szájuk, de a szívükben csak rabság és romlás van azok számára, akik nem állnak be mögéjük a sorba. Sehonnai bitang ember, ki most, ha kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a haza becsülete, kiáltotta egykor Petőfi, és legyünk őszinték, ez a kép mára alig-alig változott. Mert hol lenne ma Arad, ha mindenki a saját életével törődött volna? Hősökké válhattak-e volna apák és fiak, ha csak önmagukra, saját érdekeikre, hasznukra tekintettek volna, mondván, ne szólj szám, nem fáj fejem. Ezért val Aulich Lajos tábornok így, szolgáltam, szolgáltam, mindig csak szolgáltam. Halálommal is szolgálni fogok. Forró szeretett magyar népem és hazám, tudom, megértik majd ezt a szolgálatot. Bécsei Károly tábornok pedig, akitől a legjobban tartottak, s akit a legjobban gyűlöltek, vele nézették végig társai legyilkolását, mélyen egyszerű, rövid, de mégis magasztos hitvallása így szólt. Isten adta a szívet, lelket nekem, amely népem és hazám szolgálatáért lángolt. Kedves emlékezők, hadd emlékeztessek újra mindenkit, ezek a szavak nem egy gazdag úri szalon kávé és szivarfüst illatú társalgójában hangzottak el, hanem a bitófa árnyékában. Akkor, amikor mások átkozódtak vagy sírtak, esetleg irgalomért könyörögtek, addig ezek az emberek imádkoztak, hitvallást tettek és a hazájukra gondoltak. Tudták, mi a dolguk és feladatuk abban a világban és azon a helyen, ahová Isten állította őket. Tudták, hogy az erő, a bátorítás felülről jön, és egyszer majd számot kell adjanak arról, mennyire voltak hűségesek Istenhez, társhoz és hazához. Így pedig már jól érthető, hogy miért is nevezte Kossuth Aradot a magyar Golgotának. Ma újra emlékezünk. Csöndesen fejet hajtva megállunk a kopjafák előtt, felidézzük magunk előtt a hősöket, és lélekben leborulunk előttük és a nemzet nagysága előtt. Mert veszthetünk csatát, háborút, vagy akár életet is, de azt tudjuk, mert tudnunk és hinnünk kell, hogy a haza nem eladó. És mert mindennél jobban hisszük, és bízunk abban a költővel együtt, hogy a magyar név megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez. Mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. Ezért a magyarok istenére esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Tisztelet a hősöknek, köszönöm megtisztelő figyelmüket.
Női szauna és wellness est, ez az egyik különlegessége az őszi szezonban a Szentesi Sport és Üdülőközpontnak. A zárt körű eseményt kifejezetten hölgyeknek szervezik, akiknek igazi kényeztető kikapcsolódást kínálnak. Emellett 10 féle szauna szeánszot kínálnak októberben, köztük a naturista szauna programot, valamint szoláriumot, masszást. Teljesen más most az élet, mint a normális kerékvágásban szokott lenni itt az úszodában. Következik tehát az őszi időszak. Mire próbálnak fókuszálni? Azért ugye nagyon sok vendég kiesik ebben az időszakban. Igen, egyrészt nagyon sok vendég kiesik, másrészt meg főleg a vírusnál a megelőzésre helyezve a hangsúlyt, azért sokkal nagyobb jelentősége lenne a rekreációnak, a sportolásnak, az egészségvédelemnek, amire itt mi szinte teljes körű palettát tudunk biztosítani. Folytatódik az aquafitness-es programunk is, ami ingyenesen a vendégeink számára most már szerdán, 2 időpontban rendelkezésre áll, és az élmény részekbe fogjuk megtartani. Ha egyéb igény nem jelentkezik, mert tavaly például volt olyan, hogy kijöttek inkább a 25-ös Tammedencébe, mert ott jobban érezték magukat a résztvevők. Ezen kívül több szaunával kapcsolatos programot készítünk elő. Nyilván folytatódnak a szauna szeánszaink, elsősorban hétvégeken. Igény szerint természetesen tudjuk hétközben is csinálni. A tradicionális, azaz a fürdőruhamentes szauna szeánszok bevezetését is nem csak tervezzük, hanem már meg is hirdettünk egy ilyen alkalmat. Ezen felül pedig kifejezetten hölgyek részére lesz rekreációs est. Nézzük ezeket egy picit bővebben. Mit lehet tudni erről a fürdőruha nélküli szaunázásról? Tehát tradicionális, alapvetően a szaunázás az fürdőruha nélküli. A szaunatérben ott nem kell, illetőleg nem lehet fürdőruhát viselni, ugyanis a szintetikus fürdőruháknak van egy olyan tulajdonsága, hogy a gőzben a vegyi anyagot párologtatnak, és ez sok embernek, aki ezt a szaunázási módot szereti, hát nem tetszik, mert egészségkárosítónak tartja, de ez csak a szaunatérre vonatkozik, és a medence, tehát a wellness medence térben, ott viszont már használni kell a fürdőruhát. Természetesen ez nem azt jelenti, hogy aki szaunázik, akkor az pucéran rohangál, hanem azt jelenti, hogy szauna lepedővel vagy szauna ruhában tartózkodik a szaunában. A másik program, amit említett, ez a hölgyeknek szóló program kifejezetten? Ez kifejezetten a hölgyeknek szóló, korlátozott létszám, előre bejelentkezéssel szükséges, hiszen a programok azok úgy vannak összeállítva, hogy nyilván a létszámra oda kell figyelnünk. Gőz, szauna, sószoba, relaxáció, gyümölcskoktél, gyümölcsfogyasztás, teázás, peeling, hajpakolás, bőrápolás, ez csak így egy felsorolás a programmal kapcsolatban. Sokszor még a masszázs is hozzátartozik ezekhez a szolgáltatásokhoz. Idén is igénybe lehet venni az őszi-téli szezonban ezt? Folyamatosan van masszőr a wellness részlegnél. A Csendes Tamás személyében ő eddig is, és eztán is a vendégek rendelkezésére áll. Mire gondolnak, hogy ebben az elkövetkezendő időszakban milyen lesz a látogatottsága ezeknek a programoknak, és egyáltalán milyen szezonnal indulhat neki az üdülőközpont ennek az őszi-téli időszaknak? Bízunk benne, hogy a járványveszély miatt nem lesz azért akkora vendégcsökkenés, mint amit sajnos tapasztaltunk azért a nyáron, tehát sokkal kevesebb vendégünk volt, mint a szokásos. Mi a szállásaink vonatkozásában sokkal jobb helyzetben vagyunk, mondjuk egy szállodánál vagy egy motelnél, mert hogy ugye itt elkülönült apartmanokban szállásoljuk el a
vendégeket, ahol nyilván az a család tartózkodik, vagy az a társaság, akik ide jönnek pihenni. Nem kell másokkal ezeken a szállásról kilépve érintkezniük. Ezt nyilván próbáljuk erre az embereknek a figyelmét fölhívni. A programjainkat, azokat pedig próbáljuk úgy igazítani, hogy azért mindenki el tudja érni. Aki a pihenésre, kikapcsolódásra, egészségmegőrzésre vágyik. Közeleg már október 23-a és az azt körülvevő szabadnapok jó néhány sora. Vannak-e már foglalások erre az időszakra, akár például a szállásokat illetően, hiszen nagyon szépen felújították az elmúlt időszakban a házakat, a kőházakat? Szinte mint minden évben az október 23-ai hétvégénk az már telített. Az, ahol még nagyobb hely van, az az őszi szünet teljes ideje. Reméljük, hogy azért ott is várhatjuk a kedves vendégeinket. Ha napi szinten nézzük az uszodának a látogatottságát, akkor mit lehet mondani? Ugye most az iskolák, általános iskolák, középiskolák nem járnak úszni, tehát gondolom délelőttönként csendesebb azért az üdülőközpont. Sajnos nagyon csendes délelőttönként az üdülőközpont. A rendszeresen sportoló vendégeink jönnek, vannak reggeli edzések is, de igazán az élet az délután az edzéseken indul be. Ahol viszont, mivel mindenki egyszerre edz, eléggé nagy a tumultus. Mit lehet mondani, az előre tervezett mérkőzések nagyját azért meg fogják tartani, vagy próbálják tartani majd? Én úgy tudom, hogy igen, de nagyon sok nyilván a járványhelyzet függvényében az adhok döntés. Ezek nyilván akkor nem láthatóak előre. Most még úgy tudjuk, hogy meg lesznek tartva a mérkőzések. Nyilván, hogyha egy ilyen szerencsétlen eset, mint ami itt is előfordul, az azért behatárolja a lehetőségeket, de bízunk benne, hogy azért menni fognak a sportmérkőzések. Kikre alapoz most az üdülőközpont így az őszi-téli időszakban tehát? Hát nyilván a sportolókra, a pihenni vágyókra, a feltöltődni vágyókra, akik az egészségmegőrzésükért tesznek, vagy tenni akarnak, és a szálláson része, vagy szálláson levő vendégeinkre. A wellness részleget hol tudjuk megközelíteni? Alapvetően a főbejáraton keresztül végigmenve a folyosókon, viszont a wellness bérlettel rendelkező vendégeink részére biztosítunk egy olyan lehetőséget, hogy ők a régi wellness bejáraton, tehát a hátsó bejáraton is be tudnak jönni, egy csengő megnyomását követően a medenceőr beengedi őket, és ott a beléptető kaput ugyanúgy tudják használni. Egy ajándék koncerttel kedveskedik hallgatóinak a Hangversenyközpont a Zene Világzene koncertsorozat keretében. Október 9-én este 19 órától az Európa kiadó gitárosának jazz rock formációja a Bújdosó Trió lép fel a Szentesi Hangversenyközpontban. Engedje meg, hogy megajándékozzuk egy felejthetetlen zenei élménnyel. Ajándékkoncert a Zene Világzene bérletek tulajdonosainak. 2020. október 9-én pénteken este 7 órától az Európa kiadó gitárosának jazz rock triója, a Bújdosó Trió ad koncertet Szentesen a Hangversenyközpontban. Zenevilágzene graffiti programsorozat keretében folytatódik az évad, és egy különleges koncert várja majd az érdeklődőket az Ifjúsági Házban, hiszen a Bújdosó Trió egy nagyon különleges hangulatú koncerttel várja majd a látogatókat. Hát eleve azért majd itt a szálakat is érdemes egy kicsit kibontani, hogy mit is érdemes tudnunk erről a trió formációról. Így van, aki nyomon követ bennünket, megszokhatta, hogy ezen a világzene graffiti is nagyon sokszínű, színvonalas és izgalmas koncertekkel igyekszik szórakoztatni Szentesváros koncertre járó és koncertkedvelő közönségét, és hogy a szálakat feszegessük egy kicsit, valóban a Bújdosó Trió személyében az Európa kiadó gitárosáról beszélünk, és az ő jazz rock triójáról, aki november 9-én koncertezik majd a graffiti keretein belül az IH-ban. Thank you.
azt kell tudni a Bújdosó Jánosról, hogy az Európa kiadó gitárosa, vagy Ákos is elmondta, és mikor ők itt voltak 2 éve Szentesen, ő saját maga kérte utána, hogy ő szeretne visszajönni a triójával, annyira megtetszett neki Szentes. Azt mondják rá a szakemberek, azt mondja a közönség is, hogy talán a mostani idők egyik legjobb magyar gitárosa a srác. Ha valaki meghallgatja a jazz lemezeit, az látja, hogy valami egészen különleges zenei világot játszik, van benne egy kis folk is benne, de inkább jazz. Tehát ez elég szokatlan mondjuk a Graffiti sorozatban, hogy mi jazz zenekart hívtunk ide. Ez szól annak a személynek, aki még az Európa kiadóban is játszik. Október 9, Bújdosó Trió, Zenevilág, Zene Graffiti, IH Szentes, gyertek! Engedje meg, hogy megajándékozzuk egy felejthetetlen zenei élménnyel. Ajándékkoncert a Zenevilág zenebérletek tulajdonosainak. 2020. október 9-én pénteken este 7 órától az Európa kiadó gitárosának jazz rock triója, a Bújdosó Trió ad koncertet Szentesen a Hangversenyközpontban. Ezzel napi aktuál című rovatunk véget ért, a reklámok után már kulturális magazinunk a Paletta jelentkezik. Szuperpáros a Domján Optikában. Válasszon multifokális szemüveget nagyértékű ajándékkerettel vagy második pár ajándéklencsével. Szemüvegkeretek akár 50% kedvezménnyel. Akciónk november 30-áig tart. A részletekről érdeklődjön üzletünkben. Ne feledje, október a látás hónapja. Látásellenőrzések, szemüvegfelírás, kontaktlencse illesztés a hét mindennapján bejelentkezés alapján. A belváros szívében, a Kossuth tér 4 szám alatt, exkluzív környezetben várja Önöket a Domján Optika szakértő csapata. A vállalat, amely felelősséggel, lendülettel, minden nap a jövőért, értünk dolgozik. Mert a hagyomány kötelez. Szentes egyik legnagyobb épületgépészeti és kisgép szakáruházának, a Termoker Szentes Kft.-nek, Szentes Villogó utca 12 szám alatti üzletének főbb termékköreiből. Víz, gáz, fűtéstechnika, baxi, fég és hajdúsági gyártmányok, kondenzációs kazánok, totya és termomax, vegyes tüzelésű kazánok és radiátorok raktárról. Elektromos kerti, mezőgazdasági barkácsgépek, ipari felhasználású szerszámok. Új stíl szakkereskedésünkben Szentesen a Mátyás Király utca 33 szám alatt motoros fűrészek, kertápolási gépek, fűkaszák, permetezők, munkaruhák és munkavédelmi felszerelések. Minden egy helyen, amire a házban és a ház körül szükség van. www.termoker.hu. A tavasz első napsugarai melengedték. Harmadcseppek és méhek szárnyai simogatták. Szentesi termelők gondozták, hogy természetesen zamatos ízével szolgálja egészséged. Már otthon internet és tévészolgáltatás is a Vodafone-tól. Az ország számos pontján, így a te lakóhelyeden is jelen vagyunk. Csatlakozz hozzánk te is! Várunk üzleteinkben és online. Ready? Vodafone. A Szentes Televízió kulturális magazinját a Palettát látják. A következő témákkal várjuk Önöket. A zene világnapján indult a Hangversenyközpont idei zenei évada, Prunyi Ilona zongoraművész és Mondó Kivett énekművész koncertjével. Éj szívből címmel tartott előadás dr. Csernus Imre az Ifjúsági Házban. V. Kulcsár Ildikó újságíró mesélt kedvenc történeteiből a Városi Könyvtárban szervezett esten. 13. alkalommal emlékeztek meg az őszi napi egyenlőségről egy felgyői tanyán. Indul a Paletta a részletekkel.
Yehudi Menuhin kezdeményezésére 1975-ben az UNESCO október 1-ét a zene világnapjává nyilvánította. Ezen a jeles napon indul minden évben a Szentesi Hangversenyközpontban a Zene Világzene koncertsorozat. Idén Prunyi Ilona Liszt Ferenc díjas zongoraművész és Mondok Ivett énekművész koncertje nyitotta meg az évadot a zenerajongók nagy örömére. Hagyományosan idén is október 1-én a Zene Világnapján indult a Hangverseny Központban a Zene Világ Zene évada egy művészpáros koncertjével. Mi nagyon szegény és teljesen átlagos foglalkozású szüleim voltak, és a zongora szó ismeretlen volt, viszont nagyon hamar kiderült 5-es korban egy baba zongorán, tehát ilyen baba szoba butor zongorát megszólaltattam, rögtön népdalt játszottam rajta, és azután pedig egy szomszédnéni akadt, ahol volt zongora, és oda jártam át, és úgy én már 7 évesen aztán bemúltam a zeneiskolába, és hát kiderült, hogy csak is ez lehet a sorsom, úgyhogy nagyon erős tehetség voltam. 15 évesen játszottam a legnagyobb, legnehezebb darabokat. Úgyhogy mire főiskolára kerültem, ottan nem volt, nem hogy semmi probléma, hanem tanárom sem volt elég jó, tényleg ezt bátran mondhatom, sajnos, de teljesen magamtól, tehát ment szépen, és azután azért volt egy korszak, hogy át kellett gondolni, ami addig jött belőlem, tehát volt egy tudatosodási dolog mindenképp, ami mindenképpen kell a pályán, de mondom, mindig jött minden, és az mindenkinek jó volt, tehát nagyon sikeres volt a dolog, hogy így mondjam. Pénzünk nem volt, hogy koncerten járjunk, és nem úgy volt, mert úgy külön volt, hogy a diákoknak lehetetnén. Tehát nem voltak kedvencek, nem volt tévé, nem volt internet, semmi rádió, tehát olyan korszakban voltam, ugye, majd mint én, korszak olyan volt, úgyhogy itt nem volt semmilyen ilyen dolog. Amikor az ember már itt 25 éven felül volt, akkor jövögettek azért külföldre emberek, tehát itten az 56 után voltunk, ne felejtsük el, úgyhogy nem volt itten se jó, se rossz hatás, és azután ez most a nagyon hosszú lenne, hogy kihatott az emberre, mert most mond neveket, de hát, hogy mondjam, sok mindenki van, sokféle szempontból, sokféle, hogy mondjam, típusú művész van, aki szintén olyan, hogy valamiért szeretjük különösen. Fiatalon nincs az emberben a tanítás iránt, hogy tapasztalom másokat, tehetségeket, csak az, hogy öntse azt, amit tud. De viszont én se tudtam, hogy én mennyire, most már utaltam, hogy jó tanár, 56 éve vagyok tanár a Zeneakadémián, úgyhogy végül az lettem, de meg kell mondjam, hogy úgy kezdődött, hogy ott visszatartottak, tehát nem engedtek ki az életben, rögtön már tanársegéd lettem, tehát egyszer, ha kellett, ha nem, tanítani kellett, és közben inkább nehezen ment a szólózás emellett, tehát az, hogy mint zongoraművész, és ennek nagyon sok oka volt, de hát az megint egy nagyon komoly történet, de viszont szóval elég nehezen indult az be, hogy koncertezés is, viszont aztán mondom, 56. 57. éve vagyok így, és most óradias vagyok, de nagy lelkesedéssel tanítok néhány órát, mert többet nem tudok, mert azért ugye az mindennapos gyakorlás, tehát nagyon jól tart a művészi pályám, és közben lett nagyon késő unokám, késő gyerekből késő unokák, és azokkal is járok vidékre, tehát abszolút nagymama vagyok, tanár vagyok, és délelőtt meg művészi munkámmal és a koncerteimmel foglalkozom, úgyhogy három példányban vagyok, és ez szerintem ezt tart engem erőben. Koncertem van rádióban, a Zeneakadémián, vagy máshol is, vagy esetleg MIPA-ba is, ugye a ritkában kerül a sor, de hát azok mind jók, vagy a partner, egyrészt én választom a műsort, partnereket is én választom, úgyhogy mindegyik, tehát én nem ilyen
szereplő valaki vagyok, hanem főleg Budapesten, és ott is kevesebb is a nagyobb koncerteken, de mindegyik nagyon fontos, és mindegyikre én gondolkodok ki, új dolgokat, állandóan tanulok új darabokat. Állandóan van tervem, állandóan. Tehát ahogy lerakok egy koncertet, már gondolkodok, hogy én mit szeretnék. Tehát egyrészt tudom a lehetőségeimet, hogy körülbelül, tehát következő évben, hogy hány koncertem az, hogy, és állandó terv, de úgy van tervezés, hogy nem leülök és agyafurtan kidolgodom, hanem egyszerűen csak ülök a vonaton csendesen este visszafelé az unokáktól, és akkor így valami darab eszembe jött, mondom, azt el kéne játszani, de ahhoz meg akkor meg mit? Szóval egyszer olyan érzésem van, hogy jönnek a darabok, szóval, de tényleg egészen misztikus dolog, de egy szerzők is, és a szerzőknek a leszármazottjai, tehát így 200 év után szóval csak valaki megjelenik, és azt mondja, hogy hát játssza maga a műveit a Belicai Gyulának, aki egy nagyon jó, nem olyan nagyszerű volt, mint a Liszt természetesen, de egy Európa szerte ismert, és akkor megjelenek a rokonok. Szóval egyszer ilyen dolgaim vannak, úgyhogy nem erőlködök semmi, mindig valami eszembe jut, és ahhoz úgy gondolkodom, hogy mit, de az olyan, hogy mintha jelentkeznének bennem. Szóval tényleg ez nagyon-nagyon nagyon egyszerűen megy, és izgalmasan, hogy így mondjam. Az éneklés már az óvodában elkezdődött, nagyon-nagyon sokat szerettem szerepelni, hogyha nem én kaptam a legnagyobb szerepet egy óvodai műsoron, akkor abból otthon gyász volt. Ezt anyukám még komolyan is vették, mert a zenével mindig, a zenéhez mindig közel álltak, koncertekre vittek, és zenés foglalkozásokra. Végül is én orosz tagozatos általános iskolában jártam, de már 13 éves korom óta foglalkozom komolyabban a zenével. Hangszer sosem volt, amiért engem nagyon megfogott volna, hát kötelezően kellett ugye zongorázni. Mivel aktívan sportoltam, annyira a hangszeres zene az nem ragadott magával, de énekelni mindig énekeltem, és 16 éves koromban mentem el az Ádám Jenő Zeneiskolába Szolnokon, és ott kezdtem el magánéneket tanulni. Én 2007-ben végeztem Szegeden a zeneművészeti karon. Igazából a karrierem az 2014-ben indult, amikor Vásári Tamás meghallgatott egy dalt énekeltem neki és egy áriát, és utána rögtön lehetőséget kaptam, és azonnal a Zeneakadémia nagyszínpadán teremtem a Vásári Tamással együtt, ahol Chopin dalokat énekeltem, itt is fogok egyet énekelni. Aztán egyre több zenekari felkérésem volt, majd 2017-ben énekeltem egy Varázsóvola Éj királynő szériát Szegeden, 2015-ben debütáltam a MIPA-ban, a Varázsóvolában, mint Éj királynő, azt nagyon sokszor énekeltem már, nagyon sok helyen és nagyon sok rendezésben, különböző nyelveken. 2021-ben a Zeneakadémián fogok énekelni Lajkó Istvánnal és Alá Vilmossal egy koncerten, ahol Mertner vokalíz és szonáták fognak felhangozni, elsőként Magyarországon. Ez 2021 novemberében lesz. Lesz számos koncertem, adventi koncertek. Most ugye Brunnyi Ilona művésznővel lépek fel. Vasárnap Szabó András és Szabó Rajci Katarin klarinétművészekkel és Vellegi Melindával énekelek egy koncerten Gyoma Endrődön. Október 22-én is fellépek Váradi Lászlóval. Számos felkérésem van. Éneklek minden valószínűség szerint a rádiózenekarral is. Tehát ezek még tisztázás alatt vannak. Azért a pandémia nálunk igen jól bezavart, és minden egy kicsit instabil lett. Próbálunk ezen túllépni, és örülni annak, ami van. Az én tanárom, Misura Zsuzsa, mindig azt mondja nekem, és ezt meg is fogadtam az első pillanattól kezdve, hogy egy énekesnek felkészülten kell várni a szerepeket. Én minden héten énekórára járok, korrepetíciójóra járok, folyamatosan képzem magam, és igazából nem lehet leállni, mert nagyon nehéz behozni. Nem gyakorlunk annyit, mint egy hangszeres művész, mert nem tudunk napi 5 órát énekelni.
De azért mindennapos, hogyha nem is énekel az ember, akkor a kottáit rendezgeti, vagy szöveget tanul, vagy megnézi a következő műsorokat, hogy mit kell még megtanulni. Én tanítok is, ezért ott is folyamatosan énekelek, de egyébként én egy ilyen gyakorlós típus vagyok. Dr. Csernus Imrét úgy ismertük meg, mint az addiktológia vajdaságból származó forradalmárát, aki rövid idő alatt hihetetlen népszerű személyiséggé vált. Könyvet írt, dokumentumfilmek készültek a munkájáról, később beszélgetés műsort vezetett kereskedelmi csatornákon. A közelmúltban Éj szívből címmel tartott előadást az Ifjúsági Házban. Csernus doktor a vajdasági Verbászon született, Jugoszláviába járt iskolába. Bár szülésznek készült, pszichiáterként vált ismerté a Bevállalja című műsornak köszönhetően. Évekig kezelt drogfüggőket a Lipótmezőn, de számos könyvet is publikált az elmúlt évek során. A Szentesi Éj szívből című előadása főleg az immunrendszer erősítéséről szólt, illetve arról, hogy a félelem milyen negatív hatást gyakorol erre. A télkirály, vagyis az előttünk álló tél depresszív hatása ugyancsak befolyásoló tényezője lehet a bennünk lévő harmónia megdöntésében. Ez az előadás arról fog szólni, hogy valójában, mivel előttünk van egy jó pár hónapnyi tömény félelem, mert tehát itt van a nyakunkon a télkirály, és éppen ezért, hogy hogyan lehet ezeket a félelmeket megoldani, hogy hogyan lehet akár az immunitást erősíteni, azon kívül, hogy beszedek rengeteg antioxidást, C-vitamint, egyebet, hanem mit lehet azzal kezdeni, hogy hát, hogy felnőni ez a feladathoz. Erről fogok ma beszélni. Csernus lát némi ellentmondást abba, ha az ember önállítással próbálja önmagát hitegetni, hogy jól érzi magát. Kiváló megoldás lehet az agykontrollban tanult valóság alapú állítás. Egy adott szituációban az őszinte kommunikáció önmagunkhoz enélkül nincsen semmilyen megújulása lehetőségünk. Semmilyenre. Mert lehet hitegetni magunkat, hogy jól vagyunk, meg rendben vagyunk, meg minden szép, hogyha valaki ezt nem érzi, és ennek megfelelően nem reagál következetesen, akkor bizony, aki erősnek mutatja magát az elkövetkező pár hónapban, az nem azt jelenti, hogy az immunitásuk az magas szinten lenne, mert nem lesz. Nagyon egyszerű a megoldás, mert a megoldások mindig egyszerűek, tehát például kijelentem azt, hogy jól vagyok, csak itt a kérdés, hogy akkor miért nem mosolygok hozzá. Mert nagyon sokan nem is veszik észre, hogy amikor arról beszélnek, hogy ők hogy vannak, és tegyük fel, pozitív mondatokat mondanak ki, a legtöbb ember ilyenkor a vágyairól beszél, és nem a realitásról. Általában krízis helyzetekben fordulnak a közismert pszichológushoz. Általában konfliktusokkal jönnek, vagy jöttek, tehát én ilyen krízis intervenciókat csináltam annak idején, választási lehetőségeket, hogy mi lesz akkor, amikor valaki menekül egy adott konfliktusról, azt hívve, hogy megúszza, miközben nem fogja megúszni, és milyen testi-lelki tüneteket fog ez generálni nála. De ezért egy adott életért teljesen mindegy, hogy most ott a félelem vagy nem, de az illető ember a hunyom, nem a környezet. Meggyőződése, hogy a magunkból kivetített kép alkotja környezetünket, és azt, ahogy az események történnek velünk, vagyis mi vagyunk saját sorsunk kovácsa. A környezet az épp olyan, amilyenek mi vagyunk, mert mi alkotjuk a környezetet. Tehát, hogyha optimistának mutatjuk magunkat, a környezet is ugyanilyen lesz. Tehát én hiszek abban, hogy ha én vagyok a sorsom kovácsa, akkor hogyha önmagam környezetét és önmagamat szépé jobbá teszem, akkor a környezetem is az lesz. Hát, hogyha arról beszélgetünk, vagy eszembe jut, hogyha egy pillangó képes hurikánt előidézni, akkor miért ne lennénk képesek itt Magyarországon kialakítani egy optimista és egy pozitív világot, ami nem azt jelenti, hogy illúzionisztikus világot, hanem a világot a valójában kezelni,
jóval is, meg rosszal is, nincs azzal semmi gond. Csernus szerint fontos, hogy az előadásokon milyen szavakat használ, hisz a közönséget ez is befolyásolja. Ez annak függvénye, hogy bizonyos folyamatok milyen szavakkal vannak megfogalmazva. Mert hogyha nagyon-nagyon szofisztikált szavakkal mondom ezt el, akkor ők nem fogják megérteni. De egy adott létszám, például most itt van ez a Covid-tól való félelem, meg ez a járvány, hogyha mégis eljön 200-300 ember, akkor ez azt jelenti, hogy 200-300 ember nagyon kíváncsi arra, hogy mit fog hallani. És teljesen mindegy, hogy 200-300 vagy 20, én mindent el fogok mondani nekik, amit én úgy látok, hogy ez működőképes a gyakorlatban is. Csernus szerint nem a vírus neve, hanem a magyar ember évszázadok óta tartó negativitása befolyásolja a társadalom haladását, előrelépését. A vírus nevezhetjük bárminek valójában. De a magyar ember alapjában véve pesszimista és negatív gondolkodású, valamint legtöbbször az érzelmi dolgaiért felelősséget nem vállal. Hát ezek nem jó hírek, hogyha megnézem egy adott folyamat lefolyását. A családok is, meg az emberek is Magyarországon nagyon kevés az, aki egy adott pillanatban, adott érzelmi állapotban a valódi arcát mutatja. Legtöbbször nem azt mutatjuk, mint amit érzünk, hanem azt mutatjuk, amitről azt hiszük, hogy a környezet elvárja tőlünk. Tehát nagyon masszívan megvan a környezetnek történő megfelelési kényszer, ahelyett, hogy odafigyelnénk a belső intőjelekre és érzésekre. Tehát ebből a szempontból óvatatlan, hogy a gyerek ugyanezt fogja eltanulni, amit a szülők mutatnak nekik, tehát ebben nekem nincs meglepetés. Az elmúlt években többen cikkeztek Csernus megosztó személyiségéről, arról az úgynevezett pszichofene gyerekről, aki még a legnagyobb kritikusai szemében is rövid idő alatt hihetetlenül népszerű személyiségé vált. Ezzel a népszerűségével és kifogyhatatlan információval szembesülhettek, akik Szentesi Ifjúsági Házban részt vettek az előadásán. Az egykor újságíróként tevékenykedő V. Kulcsár Ildikó számtalan családi eseményből, sokszor tragédiákból merített írásai során. A Szentesi Könyvtárba látogatása során kedvenc történeteiről beszélt, és bemutatta az érdeklődőknek az új könyvét, melyet az anyákról és nagymamákról írt. V. Kulcsár Ildikó a 13. könyvét mutatta be a Városi Könyvtárban. A kötet sajátos humorán keresztül mutat be több szülői élethelyzetet is a hétköznapok derűiből. És olyan mérhetetlen sok emberi sors és történet zúdult rám a szerkesztőségbe, érkeztek levelek, e-mailek, volt, hogy személyesen is bejöttek. És akkor én elkezdtem gyűjtögetni az embermeséket, és azokból születtek sorra-sorra novellák. Ez most, amit most hoztam ide, ez az Anyák, nagyik és más szent őrültek, ez a 13. könyvem. Az egykor újságíróként tevékenykedő V. Kulcsár Ildikó elmondta, milyen domináns szerepet töltenek be a nők, tűrőképességük sokszor meghaladja a férfiakét, ami megfigyelhető például a család összetartó szerepben is. A családokban általában olyan a hangulat, és olyan a légkör, meg olyan a vírustűrő képességünk, amilyenek az anyák, amilyenek a nők. Szóval nagyon dominánsak vagyunk egy családi közösség kialakításában és annak a hangulatának az összehozásában. Én családoknak, és főleg nőknek, lányoknak írok, de megdöbbentően sok a férfi olvasóm, és azok, akik netán vitatkoznak velem, azok általában férfi olvasók, de általában szeretettel vitatkoznak, és én örülök neki. Az elmúlt időszakban a férfiak igazságérzetével sokszor szembesült az írónő, nem tagadja, több kritika is érte őt ez miatt. Néha kaptam olyan nem pozitív jelzést, hogy az én könyveimben a nők valahogy jobbnak tűnnek, mint a valóságban, ami nem igaz, csak én általában, miután az egyik mottóm, ezért kaptam díjakat erre Amerikában, meg Olaszországban, meg sok helyütt, hogy nekem van egy mániám a derű. És ezt még ebben a vírusos világban is kimerem mondani, aminélkül nem lehet élni.
Ha a derűre való képességünket elveszítjük, akár munkában, akár családban, akár szerelemben, akár iskolában, akár munkahelyen, akkor az élet egy fogbicsorgatós pokol. És mivel én úgy gondolom, hogy ezt a derű őrizhető, sőt elő is csiholható mindenkiből, még ha hullafáradt akkor is, még ha fölbosszantották éppen akkor is, ez vonza az embereket, és általában a férfi olvasókat is, mert azért a kicsi életünkben akadnak olyan helyzetek, amikor mindenre van késztetésünk, csak derűs világ szemléletre nem. Pedig anélkül, kérem, nem lehet elviselni a hétköznapokat. Én valahogy ezt képviselem, jártamban, keltemben is, írtamban is, beszéltemben, és általában kedvelik és elfogadják az emberek, aminek nagyon örülök. Minden széphez, minden jóhoz közelebb állunk, de maguk ott állnak férfiak mögöttünk szorosan. Mert csak valahogy együtt tudjuk ezt a világot elviselhetővé tenni, vagy pokollá. Ez mindenkinek a maga története. Én írtam olyan apáról, aki megözvegyült, és 3 gyereket nevelt úgy, hogy azt mondtam, hogy tanítani kellene, amit csinál. Sokkal több képesség van a férfiakban, mint amennyit átadnak a világnak. Például a kokáért egyetlen férfinek sem törik le se a ujja, se a csuklója, se a fél karja, ha mondjuk maga kivasalja a cuccait. Egyetlen férfi se hal bele, ha jókat főz. Nagyon sok mindent tudnak önök csinálni, amit nem használnak. Szóval én nagyon tisztelem a férfiakat, csak szeretem, ha nem lustulnak el, és ilyen szép rózsaszín ködök mögé bújva azt mondják, hogy ó, drágám, ezt csak te tudod, nem. Nem csak drágám tudja, önök is tudják, hogy arra időt szánnak. Az írónő férfi ideájáról még nem kérdezték soha, de egyértelmű választ kaptunk erre. Az én férfi ideálom a férjem természetesen. Nagyon sok interjúban, néha könyvekben is szerepel, mint közel egy mázsás múzsa. Legyen nagyon okos, és tudjon úgy szeretni, mint egy szövetséges. Tehát én úgy gondolom, nekem az első házasságom nem sikerült, így vagyunk ezzel egy páran, de a második azt hiszem nagyon jól. Szóval az én férjem nem csak a társam, nem csak a párom, meg a gyerekeink apja, hanem a szövetségesem. Egy olyan világban, ahol néha küzdeni kell, néha nekikeseredünk, néha bömbölünk, néha baromi nagy sikerünk van, de akkor meg ne szálljunk el. Szóval nekem az a férfi az ideálom, aki tökéletesen egyenrangú szövetségesem, és én meg neki. Az írónő szerint a nők még mindig nem kaphatnak meg bizonyos státuszokat, pozíciókat, mivel a férfi fölény nem engedi meg ezt számukra. Én úgy látom, hogy nem sikerült a nőknek egyelőre teljesen kikapaszkodni, ez megint a rózsaszín köd. A nők bizonyos képviselőinek sikerült már, de összességében a férfi fölény és a férfi világ, ha már emlegette a politikát, abszolút egyeduralmat gyakorol kis hazánkban. Nekem ez a véleményem, és úgy gondolom, hogy ez mindenképpen oldódik, és oldódni fog. Tudnélék, miután én iszonyatosan sok riportra járok, és rengeteg emberrel ismerkedem meg, 18 évestől 88-ig, én felelősséggel állítom, hogy hihetetlen, mennyi végtelenül tehetséges, tisztességes, nagyon sok mindenre alkalmas nő van ebben az országban, és a tehetségünknek csak egy töredéke használhatik ki. Hihetetlen, hogy mennyi olyan ember van, aki sokkal többre hivatott, mint ahol tart. És én úgy gondolom, hogy ez ügyben még szó nincs Kánaánról, vannak kis lépések, vannak bizonyos emberek, akiket így felmutatunk, hogy nosza lám, itt van ő, nő és fiatal és lám, ez kevés. Oda kell eljutni, hogy tökéletesen természetes legyen, hogy a munkában, mert otthon az más, mert egy család az nekem férfi és nő csodálatos szövetsége. De hogy az én főnököm férfi vagy nő, az baromira mindegy. Az legyen a főnököm, amelyik tehetségesebb. Én ezt így gondolom, és ettől még messze vagyunk. Van mit csinálnunk. Bőven.
Az őszi napi egyenlőséggel beköszönt a csillagászati ősz. Az évkörön megkezdődik a november 1-ig tartó utolsó 6 hetes ciklus, melynek neve Alkonyhívó. Az őszi napi egyenlőség a beérett termés, a betakarítás ünnepe. Erről emlékeztek meg egy felgyői tanyán, ahol már 13. éve szerveznek hasonló rendezvényeket. Az úgynevezett Simmer tanya adott otthont a hagyományosan megrendezett ünnepnek, ahol megemlékeznek őseink hagyatékairól, szokásairól. Ebben az időszakban rövidülnek a nappalok, egyre korábban lesz sötét, a természet és így mi is kezdünk visszavonulni. Az egész éves munkánkkal vetünk számot, elkezdjük a mélyrepülést önmagunk belső világába, amely majd az évkör következő 6 hetes ciklusában teljesedik ki. 13 évvel ezelőtt itt elkezdődött egy szertartás, amit a Kajári Lajos vezetett le, az első szertartást. Az március 25-én volt, Gyümölcsoltó Boldogasszony napján. És én azért mentem bele ebbe a szertartásba, akkoriban még azt se tudtam igazán, hogy mi az, hogy szertartás. Azért mentem bele, hogy a csongrádi embereknek elhozzam azt a érzést, amit engemet érintett a hajógyári szigeten, fönt a Pomázon, a Magyarvárba, és azt a csodálatos érzést, azt a csodát, amit én megéltem. És a kezdet-kezdetén tényleg csodákat éltünk meg. És most 13. éve, hogy elkezdődött, és a 13. évre meghívtam újra Kajári Lajost, 70 éves lett, 70 éves születésnapjára, ez kapta tőlem, meg ott van ez a bot, és egy esélyt adtam arra, hogy újra megcsinálja a szert. A magyarok a természet törvényeit tisztelve tudták, hogy napfordulók és napi egyenlőségek ideje van. Most az őszi időszakban, most van az ideje az őszi napi egyenlőségnek. Azért nem forduló, mert ilyenkor a sötét és a fény ugyanakkora az életünkben. Ettől a ponttól fogva a téli napfordulóig egyre akkor sötétebbek lesznek a nappaljaink. Ideje van. Minek van itt az ideje vajon? Új ember azt hiszi, hogy mindig mindennek ideje van. Nagyon komolyan kell venni ezeket a 3 havonta követő csillagászatilag minket és a Föld nevű bolygón mindent befolyásoló törvényszerűségeket. Most annak van itt ideje, hogy amit a természet a tavaszi magültetésekkel elindított, és ez szárba szökkenve, megtestesülve a gabonákban, gyümölcsökben önti a mostani időben a terméseit. A gabonafélénket most már, ha magtárba tudjuk, akkor tudjuk, hogy a következő évig nem lesz gondunk a táplálékkal, és bizony-bizony még 60 évvel ezelőtt ezen az alföldi vidéken úgy hívták a búzát, hogy az élet. Mi ma is meg kell, hogy tiszteljük, és tiszteletbe kell tartsuk a természetnek a törvényeit és a törvényszerűségeit. Most, mint emberként belsőleg arra van szükségünk, hogy visszatekintve az elmúlt egy évre átgondoljuk, mit tettünk jót, rosszat. Önmagunk felé egy számvetésnek van itt az ideje, és bizony-bizony, amikor ez a számvetés bennünk lezajlik, akkor egy nagyon komoly feladatunk van, szembe kell nézni saját magunkkal, hogyha valamit rosszul csináltunk, azt ne kövessük el a következő évben. Ha kijelölünk egy utat, ami boldogabb élet felé vezet, akkor azt úgy indítjuk el, hogy felkészüljünk rá
testileg, lelkileg, szellemileg. Ennyit szűken erről a napról. Nagyon ritkán jelenik meg. Ez alatt elindulnak egy levelek. Ez az alsó világ kezdete, ahol a lelkek levélképében lehullanak az alsó világba. Ez a hullás ideje. Uh-huh. Ezek meg rovással a nekem szóló személyes üzenetek. Szeretném, hogyha a mai tanítók, akik az iskolában a gyermekeket tanítják, azok átadnák a múltnak az üzenetét, az őseinknek azt a dicsőséges útjait, amit nekünk példaként tettek az életben. És még egy dolgot szeretnék úgy elmondani, hogy most a félelemnek van ideje sajnos a társadalmainkban, nem csak a magyarságnál. A félelem minek a hiányát jelenti? Hát a bátorságnak a hiánya. Tehát igenis, az őseink múltjából erőt véve, önmagunkat felemelve, utat kell mutassunk a ma élő magyar testvéreinknek és a világ népeinek, hogy a félelmet félre kell tenni, és bátornak kell lenni, és menni az úton, és csak egy út létezik a boldog életé, amiért érdemes élni. A rendezvény egyik fénypontja a közös tánc, mely után a vacsora és az éjfélig tartó beszélgetések, előadások következtek. Kiketbe állnak, ami szegény szolga, legény csak egyedül hálok, akár mered, akkor gattok, csak halottal állok. Kedves nézőink, ezzel a mai paletta véget ért. Legközelebb jövő héten, szerdán várjuk hasonló témákkal önöket. Elköszönök, hiszen adásunk is véget ért. Legközelebb holnap 17 órakor jelentkezünk új műsorral. Számítunk akkor is a figyelmükre. Mindenkinek nagyon szép napot, szép estét kívánok. A viszontlátásra!